2002-ben tavasszal nyílt meg a Nemzeti Színház, de talán még ma is kevesen tudják azt, hogy Európa egyik legkorszerűbb vezérlőrendszere működteti. Mennyire volt nagy kihívás az, hogy itt olyan színpadtechnika épüljön, amiről utána beszélni fog Európa? Hát mindenképpen nagy kihívás volt, mert ezt a színház technikát Európában még senki nem csinálta. Elindítottuk a tervezést, nem volt sok időnk, mindössze 1 év és 3 hónap. Ezért is volt fontos, hogy olyan vezérlőrendszert válasszunk, amivel biztonsággal és biztosan meg lehessen csinálni ezt a nagy kihívást, amit egyébként akkor a színház technológia megtervezett. Mert, mint tudjuk, vagy talán itt látjuk és be fogjuk mutatni, olyan elemeire van bontva az alsó színpad és a felső gépezeti rész, hogy ilyen még nem történt és nem valósítottuk meg sehol a világon. 72 elemből áll a 12x12 méteres színpadunk, plusz még ezt tetézi, hogy elől a zenekari árok még 12 mozgatható részből áll össze. Ez egy olyan hallatlan szabadságfokot ad egy színházi rendezőnek, hogy teljesen új távlatokat, új technológiákat valósíthat meg, mert ezekkel a beállításokkal, annélkül, hogy díszleteket külön építenénk, eleve a színpadot lehet úgy kialakítani, hogy meghatározója legyen egy előadásnak. Tehát lépcsőzeteket, arénarendszert, vagy talán azt is meg lehet csinálni, hogy az egyébként síkban eltolható színpad, alsó színpadra egy forgószínpadot hozzunk be, mert hiszen az előadások koreográfia az is hozzátartozik, hogy nem mindig csak a sík térben, és nem mindig egy síkban dolgozunk, hanem forgatni is kell. Itt előre megtervezheti a rendező magát a programot, a teljes előadásnak a programját, úgynevezett egy ilyen előzetes szerkesztőrendszerrel, és ezt, amikor az előadást ugye próbálják és próbálják létrehozni, akkor lehet finomítani. Említette, hogy ugye volt itt eredetileg egy német alap, amire azért épített a magyar kreativitás is, hiszen nagyon-nagyon komoly és nagy fejlesztéseket hajtottak itt végre magyar szakemberek is. Igen, ez így igaz. A német rendszer az egy olyan, hogy van egy parametrizálható rendszerem, amiből bármit meg lehet majdnem csinálni. Tehát nagyon biztonságos, nagyon jó, de hogy mit tegyen, ahhoz kell az alkotó elme. Kellett egy színpad technikai tervező, aki megtervezte, hogy milyen legyen a színpad. Kellett egy olyan rendező, akit jövőben látott és látta azt, hogy mi lesz majd az elkövetkező 15-20 évben. És kellett hozzá egy műszaki gárda, aki ezeket az igényeket összegyűjtötte, és megpróbálta megvalósítani. A rendező elkészít itt egy szakemberrel egy programot, ami szerint az egész előadás működik. Ez a program, ez mennyire változtatható, illetve mennyire fix, előadásonként hogy hívja elő az ember, aki működteti? Egyáltalán ki működteti ezt a programot? Nagyon kvalifikált kezelők kellenek, tehát itt a rendszer megkívánja azt, hogy jól képzett, kvalifikált kezelők legyenek, független attól, hogy a program az egy nagy precizitással hajtja végre a feladatot, de mint tudjuk, emberekkel van dolgunk, tehát a színészek is. Ugye így van, és ez valahol egy interaktívá alakul ez a dolog, mert hiszen kölcsönös folyamat, tehát amit a kezelő lát, neki alkalmazkodni kell a színpadon történő eseményekhez. Tehát ő bele tud nyúlni a programba? Bele tud nyúlni, bizonyos dolgokat, ha akar, át is léphet, tudja gyorsítani, tudja lassítani. Tehát ahogy megnézzük fönt a kezelő részen, ott van egy joystick, amivel például a programba bevitt sebességet lehet szabályozni. Ez egy nagyon jó motor, ez a vezérlő, erre rá lehet építeni nagyon sok mindent. És ez már persze a színház tervezőknek a feladata, hogy meghatározzák, hogy hány húzó, hány süllyedő, hány egyéb berendezés épüljön rá a vezérlésre. A Nemzeti Színház